a Roblox legértékesebb eszköze. De vajon lehet ingyen szerezni? A mai videóban olyan játékokkal játszottam, amik elvileg Robuxot fognak ingyen kínálni. Nézzük is! Na akkor keressünk is rá, hogy Free Robux, és nézzük meg, hogy... Jó, akkor keressünk rá arra, hogy Robux. Na, itt van egy Escape and Win Roblox OB. Hogyha szeretnéd megnyerni ezt a 150 millió percekes esok-szakolát a Steel Brainrotba, akkor annyit kell tenned, hogy feliratkozol, illetve joinolsz a Discord szerveremre, ahol lesz a nyereményjáték a nyereményjátékos szobában. A nyertes 100 like-nál fog kisorsolásra kerülni, sok sikert mindenkinek. Szóval elméletek, hogyha kijutunk ebből az OB-ból, vagy végigvisszük, akkor kapunk ingyen Robuxot. Na jó, levettem a hangját a játéknak, mert nem tudom, hogy copyrightos-e, és hát nem szeretnék már most így az első videóra Szóval nem szeretnék most már az első videóra copyrightot kapni közben. Ez itt amúgy micsoda? Ja persze, donate-eljek el, ha még mit nem. Na, amit közben meg is vagyok az elsővel. Most már a második checkpoint is itt van, ez ilyen toolboxos fos ez az egész. Őszintén egy ilyen játékot szerintem fél nap alatt összeraknék ChatGPT-vel. Bazd meg a Ezt figyeld, olyat oda baszok, figyelj. De ne induljatok már, mert oda baszok. Na, ide jött a friendem nézni engem, viszont már kivitte az zombit, mert van ilyen varázsszőnyege, mint a Titanicban. Vagy mi a faszom az a gymbe? Ez a Ariel vagy Aurelio. Igen, benne vagy a videóban, várja. Jó, kivittük az OB-t. Na, hol a free Robuxom? Hol a Robuxom? Hát ez a játék egy jó nagy kamu. Menjünk is a következőre. Nézzük, itt van egy ilyen Spin for Free nevű játék, és itt egy ilyen Robux ikon a képernyőjén, ami eléggé arra utal, hogy te ingyenesen tudsz kapni Robuxt. Oké, tudunk akkor ezek szerint pörgetni egy kereket 1 perc 30 másodperc múlva, amit akkor ki is várok. Na, le is telt az 1 perc 30 másodperc, ezt így ledanszáltam a friendemmel. Nézzük is, akkor spináljunk is egyet, és mit kapok? Common, 10. És ezeket mit tudok csinálni? Várjál. Games, easy, ez mi? Ó, itt lehet ilyen gameseket menni coinokért, leeső srácok. Nézzük, itt beértem, és most mit kaptam? Easy, hobby, completed, you get one spin. Oké, leave. Kaptam egy spint. Oké, és most tudok akkor pörgetni, ugye? Kaptam most 25-öt, itt van 2 free. Itt azt írja, hogy free. Nézd meg, itt azt írja, hogy free, és 10-be kerül. Na mindegy, ezt nem fogom megvenni. Nézzük, itt tudok claimelgetni, de hol lehet ezt ki? Ó, itt van cash out. Micsoda? 15 000 csillag, 5 Robux. Egyébként ezt most őszintén nem tudom, hogy igaz-e. Most 15 000-et biztos, hogy nem gyűjtök ki, mert az rengeteg idő, meg minden. Oké, itt a következő játékunk, elvileg itt kapsz Robuxot azért, hogyha ugrasz. Na nézzük is, hát egy az, hogy ezt lehetetlenek tartom. Jó, hát igazából ez itt még nem nehéz. Ja, van ilyen izé. Jó, elértük. Come back tomorrow to get a huge secret surprise. Biztos, hogy nem most akarom. És kaptam pénzt itt a játékba. És 100 000-et kaptam, és ennyi. Mi ez a szar? Na, free Robux cart ride into Stinky 6-7. Bruh.
szuper, már most a pofámba dobja, hogy mit vegyek. Ez mi? Itt van egy 5 órás timer, ami amúgy laggol is. Ide basztak egy Steel a Brainrotos 6-7-t, inkább hagyjuk. Jó, ez ilyen toolbox játék szerintem. Jó, itt menni kell a Carter, amúgy legalább ami működik, mert a toolboxban működik. Jó, itt újabb brainrotok, és igazából végig brainrotok lesznek, ez elképesztő. De leesek. Ezt nem hiszem el. Na jó van, srácok, szerintem egyértelműen kijelenthetjük, hogy ebből a játékból biztos, hogy nem fogok ingyen Robuxot kapni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek, gyertek fel a Discord szerveremre, mivel ott lesz a nyereményjáték. Iratkozzatok fel, illetve lájkoljatok be a videót. Sziasztok!